Sziasztok srácok, én Bálint vagyok, itt van velem Barnus. Haló? És azzal kezdjük azzal a videót, hogy kinyitjuk a ajándékot. Na, jaj, de jó. Hogy is kell ezt kikapcsolni? Jó, semmi. Megnézem, ezt ki már nyitni, és még nem. Akkor nyissuk ki. Jó, nyissuk ki ezt akkor. Gyors, kinyitjuk. És egy gitár. Hallod? Igen. De... Faszom. Ezt vág ki majd. Jó. Gyors némítom magamat. Vagy nem rezgés. Na. Hallod? Igen, na, mondjad. Megkap... Lesítottam ma ki. Én is ezt nyitottam ki még. De Elkonspiri. tudom. Jövőbe kezdem eszébe nekem most ez. De milyen Rig? Dance, most van benne jó pár dance. Nem jók. Már megnézem. De ez amúgy a Rusin, igen, az. Én nem akarom ítélgetni magam, mert nagyon szarul állítom ki. Az amúgy egész jó, én néztem. Jó, hát akkor a mai videó témája az lesz. Megyünk egy Battle Royale, aztán megyünk egy Ranked, vagy nem, egy OG és egy Reload, ugye? Ja. Na. Ja, és a reload rankedet már, hát már abban rosszak vannak. Jó, biztos. Várjunk, te nem árrél vagy belőle? Na hát ezt már nem tudjuk meg. De az vagy. Jó, mindegy. Szia! Szia! Juhu! Igen. Na majd. Active free build. Na, most már arany leszek. És visszaváltozok. Gyors, aranyjá akarok változni még? What the fuck? Ez? Dik. Na. Szerintem ugorjunk a legjobb helyre. Az pedig ott van. Ott? Oké. Hát, hogyha még nem tudtátok, akkor ott egy ilyen föld alatti bázis. Ja, én azt tudom. Az jó. Tehát szerintem tudta mindenki. Egy csomó van ide szállnak. Igen. Itt egy... Ami egy brautkál csak igazából. Hú, nekem rossz a szállatom. Hát én már jobb. Én is. Ó, miért szálltál te is? De jó. Ha meghalunk, akkor legalább együtt halljunk meg. Én egy sprout. Mi? Tesó, Aján. rajtam. Hát, És nincs fegyverem. Igazából ott van a shockwave. Miért nem dobod rá? Nem tudná ide jönni? hát. Mi? Jár kis háp. Ja, én meg fogok halni, tesó. Itt van egy ember, akinek van fegyvere. Nekem meg nincs, és mindjárt meghalok. Na, tudtam. Ne finisseljen be. Így köszönöm. Na, ez nem így történt meg.
Nem haltam meg. Igazából meghaltál. Igen. Egyszerűen csak noob vagy. Szerintem ezt mindenki meg fogja érteni, hogy itt miért haltam meg. Igen, azért haltál meg, mert egy büdös noob vagy. Jó van? Sajnálom, nem Én akartam nem ezt tudtam ellene mondani. semmit tenni. Nem tudtál ellene semmit Nem tenni? vagyok menő. Dehogy nem akartam tudtál. elmenekülni. Csak nem vagy. El kellett volna sok venned. Vagy magad, vagy őt. Amúgy, Mikor egy pauz, az kell. de miért oda magasra dobtál egy... Nem mindegy. De szerintem azt meg egy pár ember nem tudta, hogyan. Hogy majd meglátjátok. Csak pontosan oda kéne menni, hogy ugye lemenjünk, de De mi nem oda megyünk? vagy nem, mi most oda megyünk. Ja, a kútba? Hát oda lát. Aha, tudom. Ja. Elsőnek is, ugye, Kiszedjük ki. ezt már az egész ember tudhatta, hogy hát, hogy ez itt van, ugye. Igen. Igen, ezt is, figyelünk, hogy itt hogy ez. Vagy majd később, de most kell hozzá egy Sprout. sprout, és ez felnyitódik. Igen, de amúgy Ja. régen nem úgy volt, hogy ha nem nyitottunk ki semmit, úgy így. Nem, már csak én azt hittem, de De hát úgy is ki tudtak nyitni. nem. De én Kell nem. hozzá egy hogy Nekem már jól most úton dobd van. el? Most dobd el ezt a mitiket? Vagy De miért? Ezt a legendary, de miért dobjam el? Nem akarom eldobni. exotikot. Ja, ezt? Igen, azt a kis Ledobjam. Várjál. Kapott 26-ot. Aha, sors dob le. Még egyszer? Igen. Jó. És volt egy ember 104-et kapott, arra gyorsan elmegyünk természetesen. Ajándékdoboz. Nem megyek is. Vasodíj. Na és gyors öljük meg be, igazából. Felmentek valahogy. De ezek tudják, hogy... Mennyi szólítomatok? Mennyi olyad meg akkor, ha akarod. Meg. Aránytartalma. Te itt hogy mentél fel? Itt vannak rajta. Ja, csak még tényleg. Dead? Ó, Nok? ezt senki nem látta. De! Mindenki látta. Mindenki látta. Milyen szar vagy. Akkor Igen, autós kis ez gyerek. vagyok én. Saját magamat szidom. Más meg semmit nem Kártyát, ér. azt most itt szépen megvárom, hogy eljön. Szerintem volt rajtam egy ember. Kártyát, azt nem várjuk le. Hát, levárhatjuk belőlem. Jó, akkor várjuk le. Mi lesz? Jövök már, itt vagyok. De amúgy ebben a seasonben most van olyan, hogy tudod olyan, hogy ilyen hülyes lehet fegyverekre szkópot rakni, olyan hely. Nem. Közelben van olyan. De nincs olyan. Nekem ez nem kell. Mert nekem az a bajom, hogy nincs rajta szkóp, és én meg szeretem, ha van rajta szkóp. Várjál. Várjál, nem vett fel. Aha, tudom, mit csinálsz. Itt egy ember. Várjál, ne lőj rá. Semmit ne csinálj. Geci. Várjál, ez pro. Ez pro. Majd... Csinálom. Dead. Hát nem is annyira pro.
Azt hittem, hogy pro. Nem láttam a skinjét, de az alapján Pókember. lehet. Pókember volt. De fekete pókember, nem? Van. Ez volt. Baszki. Na, Az nem... hát akkor Akkor mindegy. nem tudom, mit csináljuk. Játszunk tovább. Na, akkor menjünk szerintem. Ah. De jó, amúgy nekem nincsen shotgunba amum. Azt tudsz adni? Persze. Várjál. Jaj. Várjál. Jó, ennyi elég. Annyit mondok, hogy ha valaki akar valamit leírni, hogy milyen játékkal játszunk, lehetőleg ingyenes legyen, de hogyha valami nagyon jó játék, Még Max Minecraft. ja, amúgy igen, azzal majd fogunk játszani, de valószínűleg, akkor ha valamit akartok, hogy valamivel játszunk, írjatok nekem TikTokon. TikTokon kell írni ahhoz, hogy lássam, Hát, mert de miért nem alapból letiltja a TikTok már, hogy 13 éven aluliak vagyunk, és akkor alapból letiltja. Hát de ide miért nem bírnak kommentelni? Azért, mert 13 éven aluliak vagyunk, és akkor alapból letiltja. Hát hangunkból hallják. Jó lenne, ha bírnának kommentelni. Hát jó, de most elnézzük ezt a YouTube-nak. TikTokon tudnak. Most ennék egy jó KFC-s hamburgert, már megint. Ettél már ma egyet, he? Tudom, de még egyet vennék. Jó, öltem, dettült. Tik, jönnek. Miért nincs scope rajta? What the fuck? Mi? Dob ki, hogyha... Tudom. Nekem is szokott ilyen lenni, ez annyira fasság szerint. Jó, mondjuk. Na, hogy beszélsz? Na, Értem, hagyjuk. miért, de... Jó, hagyjuk. Rajtam. Miért van 100? Az igen, jó. Tad. Ez a Mythiconi Max, mi van? Dikma. Mik ez a medálos? Várjál, már itt a medálos. 122. Dik. Jó, akkor... Az nekem kurva jó. Csak neked van animaszkod. Miért nem kaptam Foldemist? Animaszk. Itt van, várjál. Mert már. Csak nem tudok Kibeszélek. futni. Nem vagyok én. Futó. 36? De valahonnan itt is vannak. Ja, ezeket Noob vagy, noob. Lefűsíteltek. És már megöltem a medálos, de... Nem vagyok sokkal. Jó, Jó, most nem récselek. ne régyelj. Jó, akkor menjünk lobby, mert megyünk OG, ugye? De utálom én az OG-t. Vagy egy videót. Elsőnek menjünk OG-t, és akkor reload az utcsó. Jócsi az itt most. Hát tudom. Na, menjünk OG-t akkor. Dick. Nekem van valami. Ne, Dick. Jó, elszkippeljük. Menjünk már rankedet ebből is. Jó, menjünk. Árjj be. Hát én nem tudtam rankedezni. Nekem mondod? Hát én unranked vagyok. Én mentem egy kört, azt ebbe dobott fel ez a szar.
Fú, szerintem már senki nem fogja megnézni a videót, mert hogy 15 megtekintésre ígértem, szóval lassan 30 van. 27 megtekintésünk van. Előző videón. És 15-re ígértük a következő részt. Halljátok, hogyha lesz ezen ezért, 25. nem, Mindig 15 like, akkor, az meg lehet. akkor azt megzéljük, hogy hát hogy ugye minden színnál meg editál, hát hát az kineditál, Ja, akkor minden kell örünk egyet. Jó, oké. Ölünk egyet. Oké. Merész, de jó, oké. Hiszen anyád az OG. OG Janker, de OG ember. Úgyhogy- Ez kurva OG. Hát, mondjuk még izéje is. Milyen neve? Ami nekem nem tetszik, Pickaxe. Mi annak a neve? Az az Elite Agent. De nem, annak a... Mi? Mi annak a ex-nek a neve? Nem tudom. Tudod, amit ti nagyon szerettek, és hogy hú, és ezért megvettétek? Sharon? Az. Olyanja volt még a gyereknek. Jó, mondjuk az... De az nem OG. Hát igen, de amúgy OG skinje miatt, mert lehet, hogy ez még régen vette. Amúgy aki meg akarja venni a Renegade Raider-t, ne tegye. Amúgy tényleg ne tegye. Azt Na, de jó, amúgy az én nem már is az igazi. halok. Már halok ebben a másodpercben. Ez szar. Na hát, ebben megyünk azért egy újat. Lekalapácsoltam egy embert. De jó nekem. Biztos, hogy nem. De. És öltem is. De rajtam van 2 ember. 40 HP van. De kurva jó nekem. Barnus félek. Ja, te meghaltál. Segítség, én is meg fogok döbleni. Én is. Már nem volt fegyverem. Technikai gondok. Tényleg van. Akkor miért jössz? Dick! Te sú, te hackelsz. Ez lehet hack. De nem biztos. Egyél itt fel. Biztos, hogy nem. Tesó, inkább elmegyek inkább. Jó, várd meg, most fájtolnak úgyis. De 40 HP-s vagyok. És itt mindenki itt tesz át. Szedjél ott fel akkor. Jó. Azt amúgy majd érdekes lesz visszanézni ezt a killt. Tényleg nagyon érdekes volt. Hackelsz! Tudod, no English se, gyerek. No Kedvenc English, emberem. no No English, no English. English, no English. Annak az a története No Englishnek, ha valakit érdekelne, hogy Barnus játszottunk OG-t, meg egyik barátjával, úgymond, és filleltünk, mert ugye csak squadba lehet menni, vagy duóba, és mi 3-an voltunk. Köszönöm szépen. Mi 3-an voltunk, és akkor elkezd hozzá beszélni Barnus, és mondja, no English, magyarul beszélt hozzá. Ennyi. Barnus, itt vagy? Halló? Elég volt ebből. Ja. Jó, hát ezzel a ból is egy rossz. Dük. Ezeket miért kaptam meg? Jó, akkor nem tudom, mit menjünk. Reload.
Ja, tényleg azt. Az a következő. Hát akkor legyen meg a 15. Ja, nem. Aztán meg... Várjál. Az a baj, te... Hát egy kicsit sokat mentél ezzel. Jó, mondjuk nem sokat. Jó vagy. És Unreal vagy. Én meg vagyok Silver 3. Ja, Hallod, megvegyem ezt a táncot. melyiket? Ez a izéset, az a izé mellett, az a, hát amit te Mondtam, hogy ez egész jó. jó táncnak tartasz. Igen. Az a... Egyet felülem. Lucia, Visó, Jelő. Zsom. Pielős táncot. Pienős, vagy milyen? Pielős, síelős. És jelős. Aha. Azt megvegyem. Megyed. English or the Spanish. Whoever moves first is shade. Nem, amúgy tudom, hogy You mi. remember this? Gays, goy. Nem, menj arrébb. 115. 115. 115, 115, 115. 486. Bendy Már egy Prada. emberbe 1300-at sebeztem. Én is valahogy ennyit láttam. Hát- De jó, hogy mindig azonnal ugrunk. Hát... Battle Royale-ban nem ugartunk azonnal. Jó, hát kivéve Battle Royale-ba. Hát, Fú, amúgy a Reload az sokkal jobb, mint az OG. ja. Amúgy miért nem lehet alapból is ilyen közelre azonnal szállni? Nekem ez nagyon bejön. Hogy így ma szinte a földnél. Amúgy ezt ne kérdezzétek, miért van 2 shotim. Miért van 2 shotid? De jó. 101. Tehát? Dick. Beriasztott. Várjál, Tényleg. rajtam Hú, van basszus. még egy. Jövök. Úgy csak tudok. Erős? Építeni? Nem tudom. Nincs Mati. Jó van, no English. Yes. Jó, ne gyere most már ide, ne gyere ide, ne gyere ide, ne gyere ide. Ne gyere ide. Na jó, szerintem még menjünk egy kört valamiből. Miből menjünk? Jó, akkor ez a videó ennyi volt. Ja. Köszönjük a figyelmet. Akkor még elmondom, hogy mikor jön egy olyan rész, hogy a lockerünkből az összes skinnel, meg a skinnek editeivel ölünk egyet. 15 like erre a videóra. Barnusnak sokkal több skinje van, mint nekem. És 30 megtekintés. Jó, 30 megtekintés és 15 like. Akkor. Köszönjük a figyelmet. Na, ciao.